Sziasztok srácok, köszöntelek titeket a mai videóban. Itt van velem a két drága barátom, akik ma nem a csicskáim, azt megbeszéltük, de a szolgáim lesznek. Igen, uram. Ja, ez az átlagos, ez így szokott lenni amúgy. Igen. Srácok, az a helyzet, hogy összeírtam nektek 8 darab feladatot, én felügyelni fogom, és beleszólni, hogyha nem jó. Oda fogom adni nektek ezt a kis papírt, rajta van minden feladat, szépen sorban meg kell csinálni. Lesznek közös feladatok, lesznek külön feladatok. Jaj, de jó, együtt dolgozhatok a Barnival. De jó, neked dolgozhatunk. Jaj, de jó, egész nap dolgozhatunk. Ma még nem is vettünk fel ilyen videót. Ja igen, a srácoknál is fel van egy videó, mindannyiunk volt mindenkinek a kis szolgája. Át is adnám nektek a Barna és Ábel szolga útmutató V1.0 nevezetű dokumentumot. Első feladat. Kérlek, mind a ketten vegyetek fel biztonsági, láthatósági mellé. Itt áll is meg, nem kockáztathatunk. És egész nap legyetek ebben. Berlin, az igen. Minden feladat elvégzésénél fő a biztonság, és csináljatok 10 fekvőtámaszt, hogy bemelegítsetek. Így van. Így van. Az igen, Barni. Hát azért. Az igen. Gyerünk! Ki vagy? Mi vagy te, csicska vagy? Mi vagy? Üzenek a lelked, Barni! Az igen, tess, mennyit nyomtál? Nyomjad meg! Tesó, mert a 40-nél van bazd. Nyomom ki a földet! A rossz hírem az, hogy ma két helyszínen is leszünk. Két kertben fogunk dolgozni. Ne. A mi kertünk az nincs nagyon készen, most van teljes átalakítás alatt, úgyhogy sajnos ez 2 hét mire készen lesz, ezért a másik oldalon leszünk anyukámék kertjébe és a mi kertünkbe is, mert itt is van azért tennivaló, és ott is van tennivaló, úgyhogy jöhet a második feladat. Kérlek, gondosan locsoljátok meg Rebeka virágait. Nem baj, ha alatta kifolyik a víz, az viszont probléma, hogyha a föld kilocsan, úgyhogy óvatosan locsoljátok. Így van. Hogy hívják a virágokat? Nem tudom. Megint túl sok a kérdés. Csúnya Barna, csúnya kussakban. Szépen, precízen. Így van, ügyes. Nagyon ügyes a Barna. De jó! Barni, mit csinálsz? Locsolom a virágot. De hát nem így gondoltam. Hát de izével Ja, így jó, igazad. Jaj, ne! Barni! nem bírom ezt a munkát. Barni! Rebeka készített egy tervrajzot, ez alapján kérlek, ragd helyes sorrendben a növényeket, amiket meglocsoltatok. A tervrajz nagyon pontos és precíz, azokat az utasításokat kövess. Ez a tervrajz? Igen, és közben Ábel? Eközben Ábel, kérlek kövess, és gyere át a másik kertünkbe, ahol amellett, hogy füvet kell nyírnod, telepítened kell a robotfűnyíró rendszert. Jó munkát. Egyértelmű a rajz. A tervrajz. A feladatod az, hogy körbe kell most vezetned, nem kell leásnod, mert nem kell leásni, hanem elég a felszínre egy vezetéket körbe vezetned, ami ugye a határa lesz annak, hogy a fűnyíró hova tud menni. Ezt most meg kell csinálnod, be kell üzemelned a fűnyírót, hogy szépen rendben tartsa ez a robotfűnyíró édesanyámék kertjét. Most, hogy Henry gazdám nem felügyeli a munkát, keressünk valami kis édességet. Barack. Megvagy, hogy mit hogy kell? Igen, itt a határoló vezetékünk, ezt fogjuk körbehúzni a kertnél, meg jó. Ott mondjuk van egy ilyen köztes dolog, ott úgy fogjuk megoldani, hogy a szélétől bejön, körbeviszem, és kimegy ugyanott. Nagyon adom. Úgyhogy ezt megcsináljuk. Oda tettem, ott lesz a dokkol, az ott jó. Tökéletes, igen. Ide majd áramot egyelőre jó viselkedsz, tetszik. Ide áramot hozunk, és akkor innen indul majd a határolóvezeték. Aztán így fog végigmenni. Így. Zseni. Tik. Szuper. Úgyhogy csináljuk. Na, itt van ez a vonalzó, és akkor itt van, hogy mennyire kell lennie a szélétől. Így fog elindulni, itt nem fog füvet vágni. Jó. És akkor így. Na jó, lássunk hozzá. Ez a szürke. Megy ide. Van egy kicsi lila. Ide. Jó. Nice! Express módon végeztem mindennel, inkább el is hozom a következő feladatomat. Amint ezekkel megvagytok, pakoljátok be a fészerbe a kertünkben a teraszon található dolgokat. Fontos, hogy a futógép sem maradjon itt, és azt, hogy egyedül. Jó, nem kérdezünk vissza, ez még mindig egy... Mert Rebekát nagyon zavarja. Mi a futógép? Nem, kérdezünk vissza. Te nem szereltem én azt a fűnyírót? De nem szólhatok egymáshoz. Nagyon-nagyon rosszul viselkedtek ma. Fogod. Lenyomod. Óvatosan a földre, légy szíves, vigyázz. Jó, rendben. Jó, köszönöm, meg a fűre is. Jó, és akkor így megyünk majd körbe. Így, tak. És ez az elején nagyon látszódni fog ez a vezeték, viszont egy idő után szépen be fogja nőni a fű, és akkor már nem fog zavarni. De milyen? Azt nem értem, hogy... Oké. De jó ég. Micsoda deszka? Nem. Elhordom a fészerbe. Kezdjük a grillel. Itt még körbe megyek, és utána vissza kell táplálni, vissza kell menni a medence mellett, vissza az eredetibe,
és hogyha kész van ez a kör, akkor ő már tudni fogja, hogy merre mehet és merre nem. És be lehet üzemelni. És be van üzemelve, és utána akkor feltérképezi az egész helyet. Miért ilyen meleg? Hogy áll a folyamatunk? Szolga 01. Körbeérek lassan. Jó. Szép. Itt még vissza jövünk, ide még kell mondjuk 2 tüske, és akkor még oda. Hozzak egy tüskét? Aha. Jó, munkásmódra? Azaz. Félmeztelenül, süt a nap. És egy tüske. Azaz. Ezt inkább itt vagyok. Alapjában véve úgy működik ez a robotfűnyíró, hogy csak egy pár millimétert vág le a fűnek a tetejéből, és utána az a fű szépen visszaesik, és ezzel táplálja a földet, úgyhogy tulajdonképpen folyamatosan ugyanakkor a fű, mert ő minden nap megy, és minden nap szépen vágja így a fű tetejét, mulcsolza is a füvet, és igazából a szép gyephez nem kell annyi tápanyagot használni, mert ugye a fű, ami visszaesik, az szépen táplálja. A karbantartással szinte semennyi időt nem kell foglalkozni, a fűnyíró esőben is működik, és a szegélyekkel is megbirkózik, illetve a Smart System okos kertrendszerből is vezérelhető, ami az egyik legnagyobb előnye a gardenás robotoknak. Hogy állunk? Hát kész vagyok, majdnem, még van egy-két szivacs, de az a baj, hogy én azt a futógépet nem tudom elvinni egyedül. Rendben, ki vagy rúgva. Ábel? Szóval, uram, telepítettem én is a másik kertbe a robotfűnyírót. Igazából az alkalmazás, hogyha elindítod, akkor... Működik? Akkor elvileg el tudod indítani, és ő szépen vágja. Tudod, mi lesz, ha nem? Mi? Nem akarod tudni. Engedjetek ki, nem akarok lenni szolgálni! A viakolorok között a teraszon tépkedjetek ki a gazt, fontos, hogy gyökeres tő, nehogy visszanőjenek. Barni, kérlek locsold meg gondosan a viakolort. Ábel, ez még belefér? Miután kiszedtétek a gazt. Mert nagyon koszos. Ehhez itt van locsoló. Ehhez össze kell raknod a locsoló rendszert. Tessék? A Gardena támogatta ezt is, link a leírásban. Az aknában megtalálod a csapot, ha ezzel meg vagy, szedd össze a kertben az ágakat és dob ki őket. Ez még a múltkori hatalmas viharból maradt ott. Így van. Eközben Ábel, kérlek, vidd el Tofut egy kör sétára, téged úgy szeret. Pécike, séta. Az úgy van írva, hogy úgy külön is. Akkor ezt szerintem ChatGPT írta. Nem, szerintem pont, hogy nem. Nem, kellene felesen. Jó, egy lábugrálás megint 3-szor mind a ketten. Köszönöm. Oké. Zups. Ezt megnyitjuk. Alright. Szabadul! Tesó! Hogy áll a gazolás? Igen. Na, gyökeres túl. Ja, Gyökeres bocs. Köszönöm, gyökeres. Szép. Jó? Már csak 16 000 darab. Na jó, akkor gyorsítsunk. Szép, így kell. Apa ujjai ezt már bírják. Most. Na, szolgák, jó viselkedjetek már. Jó, Ábel, te addig kérlek, akkor a Tofut vidd el. Jó. Mármint, hogy nem kérlek, hanem ez parancs. Tofu, gyere! Akkor készen állsz? Miért vagytok még itt? Most megyek. Jaj, de pici kutya vagy, Tofu. Jaj, de pici kutya. Gyere! Hát gyere, no. Mi van magával? Halló! Mi van? Na gyere! Futás! Azaz, szedd a kis lábaid! Oda a sarokba be kéne dobálni az ágakat. Ezeket az ágakat ugyanis a nagy vihar megtépázta sajnos. Úgyhogy... Ezeket? Igen, ezeket. Az előbb harcoltam vele. Úgy van. 30 fölött a derekam, ezeket nem figyelem. Az recsent vagy a fág? Ez most a derekam. Mekkora csúzli. Nem akar sétálni. Semmi, a büdös az Ábel bácsi. Nem vagyok, csak vízes. Büdös, te jó illető vagy, hogy büdös Ábel bácsi. Tesó, mit csináltál kutyámmal? Nem akar, ez nem kutya, ez egy róka. Nem, ő egy elit angol ebb. Ő egy lábmelegítő ebb. Végül kérlek, pucoljátok meg a kertre néző ablakot kívülről, mert Rebeka miközben var, alig lát ki az ablakon. Tessék? Var, szokott varni. Szokottam. Először a pókhálakat légy szedd le, és akkor utána fújjon. Nem te dirigász. Légy szépen pókákat szedd le, és utána majd ő fújja. Jó. Szép tess. Jó. Szép tess. Jó. Nagyon jó. Nagyon jó. Ügyesek vagytok. Rakd be egy timert. 1 perc alatt lemosom. Oké, és indul. Ez nem timer. Az igen, apa.
Az igen, Ha nem, akkor tudod, ha nem fizetsz, akkor visszacsúlja. van még. POV benzinkuton vagy. Várjatok, így álltok. Jó, de nem akarom lemosni, nem akarom. Halljátok, a szélén vagytok, akkor akaratok, mert Mehet? maradj így, azt figyelj. Szép volt. Köszönöm. Köszönjük. Ez az első nap. Na, szép volt. Ne. Innentől kezdve ez volt az első napotok, még 7 napig kell megcsináltok mindent, amit mondok. Ne. Amúgy kifizetnéd esküt? A Gardenával kapcsolatban minden információt megtaláltok lent a leírásban. Nézzétek meg a srácok videóját is, mert mindenhol mindenki Én jobb feladatokat találtam ki. Jó, ott még nem voltunk, úgyhogy akkor lehet, hogy nem lesz így megcsinálva. Ha minőségi videót akartok nézni, gyertek hozzá. A lényeg, hogy mindenki csicskított mindenkit, úgyhogy Katta srácok videójára, ne felejtsétek el feliratkozni Lesz Instagramon. a videó? Katta srácok videójára? De hogy lesz? A végén, itt az endscreenen, itt Na, mert neked azt nagyon ilyen kis karikák. Neked nagyon kell a nézettség. Ne felejtsétek el feliratkozni, követni Instagramon, követni TikTokon, és hamarosan találkozunk a következő videóban. Sziasztok!